Az elmúlt napok tavaszias időjárása után ismét téliesebb időszak elé nézünk. A Köztársasági Hidrometeorológiai Intézet előrejelzése szerint nagyobb mennyiségű csapadék várható Szerbiában, többek között Vajdaság területén is, a hőmérséklet pedig az ország jelentős részén visszaesik, kivéve a déli és a délkeleti ország részben. Lássuk a részleteket! Az eső az esti és az éjszakai órákban Vajdaság több pontján is hóesésbe válthat át. Elsőként Újvidéken és Nagybecskerek területén várható kisebb havazás. Zentán, Nagykikindán és Kólán 22-23 óra tájékán feltámad a szél, ekkor a hőérzetünk mínusz 4 Celsius fokra csökken. Egyébként átlagosan 2 és 6 fok között alakul a hőmérséklet az éjszaka folyamán. Vasárnap Vajdaság egész területén havazni fog. Magyarkanizsán, Topolyán, Zentán, Nagykikindán és Belgrádban a havazást az esős órák váltják. Az északi a szél több felé élénk lesz, de időközönként erős lökésekkel is számolnunk kell. A hőmérséklet jelentősen csökken az előző napokhoz képest, 3-4 fok között alakulnak a maximum értékek. Ami a hosszú távú előrejelzést illeti, hétfőn még sok felhő lehet felettünk, de már csak keleten, Nagykikindán és Nagybecskereken fordulhat elő hószálingózás. Élénk, erős lesz az északi-északkeleti szél. Reggel országszerte 1, napközben pedig 6-7 fok valószínű. Kedden fagypont körül alakul a hőmérséklet a hajnali, kora délelőtti órákban. Délután napos időkör vonalazódik. Jelentős csapadék nem várható. Többfelé 8 Celsius fokot is mutathatnak a hőmérők. Szerdán is hasonló lesz az idő, csütörtökön ismét több felhő lehet az égen. A csúcshőmérséklet 6 fok körül alakul. A régió más országaiban eltérő időjárási viszonyokra kell számítani. Havazni fog Szegeden, Belgrádban, Temesváron, Kolozsváron, Eszéken, Zágrábban és Szarajevóban. Itt a hőmérséklet 2 és 4 fok között alakul. Kisüthet a nap Budapesten és Ljubljanában, ahol 5, Nisben, ahol 13, és Szófiában, ahol 16 Celsius fok ígérkezik. Szükség lesz az esernyőkre Podgoricán is, de csak esőre van kilátás. Az előrejelzések szerint Bukaresten mérik majd a legmagasabb nappali csúcsértéket vasárnap, 18 fok lesz.